Sziasztok! Itt Meruk Marci. Megvan az az érzés gyermekkorodból, amikor Pelé, Maradona, Ronaldo vagy Puskás szeretete odáig juttat, hogy focista akarsz lenni, és eldöntöd, hogy a bőrt akarod rúgni, hogyha felnősz. Aztán lenn a grundon elkezdesz bicajozni az öcskösökkel, mennek a vászpörik, pörögnek a 360-ak, és bejön a kép, hogy basszus, bringázni akarsz, olyan akarsz lenni, mint Dave Mirra, vagy Matt Hoffman. De hát ez az álom sem tart örökké. Szerte foszlik a lázadó tínédzserkor kellős közepette, mert jön a mocskos kocsmaszag, az acélbetétes bakkancsok és a pogó hajnalig! És hát eldöntöd, hogy rocker akarsz lenni. Egy igazi rockstar! De haver, ezt te se gondoltad komolyan. Hogy Jimi Hendrix leszel, vagy az új Axl Rose. Ahhoz túl nagy az arc. Elkezd bejönni a repzene, serceg a bakeli, pörögnek a beatek, a brékesek a fejükön, megcsíp a vonatokon frissen száradó graffiti illata. Nem bírod tovább, barátom, eldöntöd, hogy graffitis akarsz lenni. Fújni akarsz, vandálkodni akarsz, menni akarsz, lázadó vagy. De hát, ez az érzés is eltűnik. Felváltja egy új világ, bekerülsz a kamerák ösztüzébe, szerepelni akarsz. Villognak a fények, mikrofon bekapcsolva, a kamera forog és tessék! És hát itt vagyunk. A jelenben. Hány ilyen fiatal fiú indul meg, felcseperedik, az apuka nyomdokaiba akar lépni, vagy éppenséggel az anyai szigorra hallgatva, boldogulva, előre az életbe, aztán valami más válik belőle. Ami ugyanolyan jó, jobb, másabb, de ugyanolyan, mint ő. Hiszen az is benne van. Ugye, a vér nem válik vízzé? A közbeszéd következő adásában egy különleges életútról lesz szó. Bizonyám Ökrös Oszkárról fogok nektek most beszélni. Magyar örökségdíjas és Kossuth-díjas cimbalom-művész. A 100 tagú cigányzenekarnak hosszú-hosszú éveken át volt a szólamvezetője és szólistája. Több mint 30 éven át fölléptek többek között a lisszaboni és párizsi világkiállításon is. A legnagyobb népi együttesekkel, a budapesti népi együttessel, vagy a magyar állami népi együttessel, sőt, még a Honvéd művész együttessel is bejárták keresztül Kasul az egész világot. Egyesült Államoktól Vietnámig, sőt, Ausztráliáig is. 2018-ban elhunyt, de fia, ifjabb Ökrös Oszkár átvette a stafétabotot, és ő is különleges életutat járt be. 1981-ben született Budapesten, középfokú tanulmányait 94-ben az Eötvös József Gimnáziumban kezdte meg, ahol 2000-ben érettségizett. Ez évben felvételt nyert az Eötvös Loránd Tudományegyetem állami és jogtudományi karára, ahol diplomamunkáját az Európai Unió közös biztonság és védelem politikájának működéséről és irányáról írta. De ezt majd mondja elő maga, ugyanis a közbeszéd következő vendége Dr. Ökrös Oszkár. Kíváncsi vagy arra, hogy pontosan az ő életútja milyen fordulatokat vett? Akkor iratkozz fel a csatornánkra, maradj velünk, kövess be minden közösségi platformon, hiszen ki tudja, hova sodor az élet. Jó lesz, maradjatok velünk. Ciao.